Sziasztok, a nevem Karolina, üdvözöllek a csatornámon. Ma Anna Maria Knežević Henao eltűnéséről fogok nektek beszélni. Ez eset most történik, ezért lesznek ebben a videóban olyan információk, amelyeket nem pontosak, és későbbi médiaforrások majd kijavítanak. Sok spekulatív részlet kering az eltűnésről, ezeket nem fogom megemlíteni. A most bemutatott információkat Anna családja és barátai mondták el a médiának, ezt mutatom be ma nektek. Nem szoktam hasonlóan friss eltűnésekről beszélni, de ez nagyon megfogott, mivel láttam, mennyi erőfeszítést fektet a család abba, hogy minél többen megtudjanak és beszéljenek erről. A forrásokat megtaláljátok a leírásban. Ha van ismerősötök Spanyolországban, főleg Madridban, légy szíves, küldjétek el neki vagy ezt a videót, vagy bármelyik linket, amit megtaláltok a leírásban, bármi információt Anna eltűnéséről, amit tudtok, küldjetek el nekik, légy szíves. Anna 1983. május 26-án született, és kolumbiai származású. Egy adott pillanatban megkapta az amerikai állampolgárságot, és Floridába költözött. Barátságos és rendkívül intelligens nő, nyugodt és pozitív természete van. Férje Dávid szerb származású, és a pár 13 éve volt házas. Egy esküvőn találkoztak, és hamar egymásba szerettek. 2023 vége felé szakítottak, és eldöntötték, hogy elválnak. Bár Anna eltűnésekor még nem kezdték el a pert, nyilvánvaló volt, hogy csak időkérdése volt ez az egész. Van, ahol azt lehet olvasni, hogy beadták már a vállókeresetet, de a News Nation-nek elmondta Dávid ügyvédje, hogy ez nem így volt. A vállás, hogy mondjam így, elég botrányosnak ígérkezett, ugyanis gazdagok voltak. A párnak van egy vagy több biznisze Floridában, itt a férj van feltüntetve CEO-ként, Anna pedig társtulajdonosként. Szakításuk után eladtak 2 vagy 3 házat, pletykák szerint ezek zárlaton voltak. Olyat is olvastam, hogy a pár egyik házához többször kijött a rendőrség az évek során, de soha nem családon belüli erőszak vagy más erőszak miatt, inkább hangos bulizás miatt, betörések, kisebb lopások, más ilyen problémák miatt. 40 éves Anna 2023. decemberében utazott Spanyolországba, Madridba, azért ment ide, mert szüksége volt pihenésre egy megtelhelő válási eljárás kezdete előtt, más források szerint viszont végleg ide akar költözni. Először január 5-től február 5-ig vett ki egy lakást a Salamanca környéken, ez egy elég gazdag környék. Mikor a február eljött, akkor meghosszabbította a szerződést még egy hónapra, március 5-ig. Február 2-a, péntek. 12 óra körül egy hangüzenetet küld Anna egyik barátnőinek. Ha sikerül betenni a videóban, megteszem. Ha nem, akkor felteszem a képernyőre ennek tartalmát. Van, hogy a tévécsatornák, akik először megkapják a hasonló felvételeket, nem engedik, hogy más is felhasználja ezeket. Van, hogy igen, meglátjuk. I saw an apartment that I loved yesterday. So hopefully it will be mine. I don't know. And now I'm on my way to see another one, and everything's doing great. I'm feeling actually really good. I'm going on Monday to Barcelona with a friend of mine. It's just a day trip. We're going and then we're coming back. She's very excited about it. 20 óra 30-kor beszél az egyik ismerősével, és elmondja neki, hogy nincs tervében bárhova is menni aznap. 21 óra 30 körül egy motoros bukósisakot viselő férfi fekete festékszóróval lefújja a nő lakóházában lévő 2 biztonsági kamerát, az egyik a bejárati kamera volt, a másik pedig a lift melletti. Ezt még aznap este észreveszi az egyik szomszéd, és bejelenti. Biztos vagyok benne, hogy a rendőrségnek van erről felvétele, de ez nem elérhető a nyilvánosság számára. A szomszédok 22 óra körül látták lakása előtt Annát, meg nem erősített jelentések szerint pedig a villany még égett a lakásban olyan éjjel 1-kor. Február 3-án, szombaton 2 üzenet érkezik Annától, egyiket fiú testvére Juan kapja meg, másikat legjobb barátnője Sana. Ezek WhatsApp üzenetek voltak. A Sanához érkezett üzenet angolul volt írva, a fiú testvéréhez érkező üzenet pedig spanyolul. Találkoztam egy csodálatos emberrel. Van egy nyaralója, körülbelül 2 órára Madridtól. Most megyünk oda, és néhány napot ott fogok tölteni. A jel nem a legjobb ott. Felhívlak, ha visszajövök. Tegnap terápia után sétálnom kellett, és odajött hozzám az utcán. Csodálatos kapcsolat, amilyet még soha nem tapasztaltam. Már az angol üzenet is, bár helyesen van írva, elég furcsa, ugyanis olyan a nyelvezete, amit Anna nem szokott használni. A spanyol változat viszont teljesen helytelenül van írva, egyesek úgy gondolják, hogy Google fordítóval lehetett ez létrehozva. Annának ugye anyanyelve volt a spanyol is. Mindenki szerint, aki ismeri, ez a viselkedés nem jellemző Annára. Nem menne el valami ismeretlen férfival soha, főleg nem valakivel, aki csak aznap délután ismert meg. Legjobb barátnője Sana mondta, hogy nincs esély arra, hogy az üzenettől leszármazott.
Ha aznap meg is ismert volna valakit, akkor hamarabb elmondta volna neki és azoknak az embereknek, akikkel 22 óráig beszélt. Február 4-e vasárnap Sana felhívja a rendőrséget és elmondja nekik, mi történt. A tűzoltók azok, akik kimennek Anna lakásához, és egy ablakon keresztül sikerül bejutniuk, de itt nem találnak semmi furcsát, vagyis Anna minden ruhája a lakásban van. Ha feltételezzük, hogy valóban elment volna valakivel 2 hétre, akkor legalább néhány ruhát magával vitt volna. Február 5-én hétfőn Barcelonába kellett volna menjen egy ismerősével, de nem jelent meg az indulás reggelén. Február 7-én szerdán Sana megkéri Dávidot, hogy menjen el vele Madridba, segítsen a keresésbe, ekkor a férfi még Floridába volt. Február 8-án csütörtökön Sana megérkezik Madridba, majd pénteken megtudja, hogy Dávid visszament Szerbiába, ez nagyon meglepi a barátnőt. Közben Sana elmegy a rendőrségre, és megtudja, hogy mivel Anna felnőtt, és lehet szabad akaratából ment el, a bíróság nem engedte meg a rendőrségnek, hogy átkutassák a lakását, és az sem, hogy megnézzék a hívás listáját. Időközben az Interpol és az FBI is csatlakozik a nyomozáshoz, már nincs itt hatáskörük Spanyolországban, de amennyire a spanyol hatóság és állam megengedi nekik, csatlakoznak a nyomozáshoz. Február 12-én a rendőrség végre kap engedélyt, és teljesen átkutatják Anna lakását, nem tudjuk meg, hogy mit találtak ki. A férj hamar első számú gyanúsított lett a média számára. Aláhúzom, sem a család, sem a rendőrség nem nyilatkozott ezzel kapcsolatban. David ügyvédje, Ken Pedovic elmondja, hogy a férfinek semmi köze az egészhez, és együttműködik a rendőrséggel, átadta a kreditkártya kivonatát a nyomozóknak, és lett egy spanyol ügyvédje is, akiken keresztül tud beszélni a spanyol hatóságokkal. Az ügyvéd azt is elmondja, hogy idézem, nem beszél spanyolul, nincs családja és barátai ott, nincs se háza, se lakása, idézet bezárva. A férfi jelenleg Szerbiában van, és nincs tervében, hogy Spanyolországba menjen. Ügyvédje szerint nem értő, miben segíthetne a jelenlétet, tekintve, hogy Sana és a nyomozók mindent megtesznek annak érdekében, hogy megtalálják feleségét. No már most egyes médiaforrások beszélnek a házaspár kapcsolatáról, a lehetséges megcsalásokról, feltételezett bántalmazásról, és hogy nem tudtak megegyezni, hogy ki mennyi pénzt kapjon vállás után. Ameddig nincs a család, a barát vagy az ügyvédek által megerősített információ ezzel kapcsolatban, addig nem fogok róla beszélni, mert minden pletyka és spekuláció. Anna 145 cm magas, vékony testalkatú, körülbelül 45-50 kg között lehet, hosszú hullámos barna haja van és barna szeme. Ha bármilyen információtok van az eltűnésről, fel lehet venni a kapcsolatot, az elérhetőséget láthatjátok a képernyőn. Ez volt a mai videó, ahogy mondtam a legelején, lehet, hogy későbbi médiaforrások majd megcáfolnak egyes információkat, amiket elmondtam. Nem szoktam beszélni friss eltűnésekről, ezért nagyon vigyáztam, hogy csak a minimálisat és a legfontosabbat mondjam el nektek. Ismét mondom, ha van ismerősötök Spanyolországban, küldjétek el neki a videót. Nagyon fontos, hogy beszéljünk az esetről. Már több mint 3 hete eltűnt Anna, és senki nem tud róla semmit. Anna családja és barátai mindent megtesznek, hogy minél többen beszéljenek az esetről. Egy csomó interjút adtak, újságpapíroknak nyilatkoznak, tényleg. Remélem, Anna minden hamarabb megkerül, és erőt és kitartást kívánok a családnak. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és meghallgattátok a videót, gyertek vissza a következőre is, és addig legyetek jók, és vigyázzatok magatokra. Sziasztok!